Üdvillő módon mindenkinek! Az előző inverter tesztben megismerkedhettünk a Deje Off-Grid inverterével, és ugye ott szó volt egyébként, hogy amennyiben a 6 kW kevés, akkor több darabot tudunk belőle párhuzamosan kötni. Hát jelen esetben fel van szerelve a 2 darab. Én már úgy elvégeztem provizorikusan a kötéseket. Jelen esetben is a Bestnomod Kft. Biztosította az invertereket a teszthez, és ugye ennek van egy néhány kis előnye. Konkrétan több darab napelem string áll rendelkezésre, ugyanis 2x2 darab, akár 12 kW napelem, ami stringenként más irányba nézhet. Fajlagosan a 2 inverter ára az kevesebbe kerül, mint egy darab 12 kW-osé, és az önfogyasztás sem lesz több, mint hogyha egy darab 12 kW-ost szereltünk volna fel. A könyvben a 23. oldalon le van rajzolva egyébként 3 darab inverternek a párhuzamos kötése, és itt szépen mutatja is, hogy ő a mester, ő a szolga, és ő is egy szolga lesz. Esetemben most 2 inverter kötöttem össze, tehát nekem is lesz egy szolgám és egy mesterem. Tehát ezen rajz szerint kötöttem én is be a dolgokat, de nézzük is, hogy néz ki ez a gyakorlatban. Természetesen semmi bonyolultra nem kell gondolni. Hát ahogy eddig is kijött belőle a fázis 0, ugyanúgy ezután is kijön, és bemegyen szépen nekünk ebbe a csomópontba. Természetesen a második inverterből is ugyanúgy kijön a fázis 0, és ugyanebbe a csomópontba csatlakozik be. Inverter oldalra elhelyeztem egy kis megszakítót mind a 2 inverterhez. Bemenő oldalra nem helyeztem el kis megszakítókat, az van ott lent alapvetően. Ugye, amit még itt meg kell csináljunk, az az, hogy itt az 1-es portból, egy UTP kábellel, amit egyébként hozzáadnak, simán átjövünk a 2-es portba. Tehát ennyit kell mindösszesen csinálni. Ami még itt nagyon fontos, a napelem oldalak azok teljesen különbözőek, tehát nem lehet közösre hozni a 2 MPPT-t semmi szín alatt sem. Az akku oldal az viszont közös, és alapvetően ugye ugyanazt a hosszúságú és keresztmetszetű vezetéket használtam mind a 2 készülékhez. Ugye ez a másik vastagabb vezetékem, ez pedig átjön itt az óra csoporton, ugyanis ezt 300 amperre hitelesítettem, ennek ennyit ki kell bírni. Itt most nem lesz 300 amper, tehát még jó kéne, hogy legyen, mivel hogy össze van közösítve a 3 fázisom, éppen ezért megint el tudjuk osztani a terheléseket, és akkor fogjuk tudni nézni, tehát nem valós 3 fázison van itt, továbbra is 1 fázison van, viszont ugye 4 konnektorom áll rendelkezésre a fogyasztásra, plusz egyébként ide is be tudok kötni egy nagyobb fogyasztót, amit tervezek is egyébként. Töltsük fel a kondenzátort, gyakorlatilag, ez most ez hosszadalmasabb idejű lesz egy kicsit a normálnál, ugyanis hát most 2 inverternek a kondenzátorát kell előtölteni, de szépen csendben ez megtörténik, ha jól dolgoztunk, és nem kötöttünk félre semmit. Márpedig lenne feszültségünk emelkedik, tehát nincs probléma. És ilyen körülbelül 52-53 volt környékén, egyébként jól is vagyunk. Felkapcsolhatjuk a biztosítékunkat, immáron mind a 2-t. Most már szükség lesz itt az amperekre, és gyakorlatilag el tudjuk indítani az első készüléket, a másodikat azt még nem, ugyanis először ezt gyáriba visszaállítom. Most, hogy elindult az inverterünk, első körbe azt fogom tenni, hogy bemegyek itt a Basic Setupba, Factory Reset, konfirmálom, megtörtént, újra fog indulni a készülék gyakorlatilag. Elindult az inverterünk, na akkor menjünk egy kicsit be a beállításokba. Ami nekünk itt most fontos lesz, az az, hogy Advanced Function. Kérem szépen, itt egyet lejjebb megyünk, és azt mondjuk neki, hogy A fázis, tehát ez lesz az 1-es fázis, és nem Slave, hanem Master, tehát ő lesz a mester lényegébe, és azon belül paralel, ezt elmentjük. Le is állt egyébként maga az inverter, ezáltal, hogy ezt megadtam neki. Hát most újra kéne induljon egyébként önmagától. Ugye le van kapcsolva a biztosítékunk, nagyon fontos, és a másik nincs felkapcsolva. Az F13-as ugye azért jelent meg, mert átállítottuk a work módot, hát igen, most ő paralelbe került, úgyhogy elindítjuk a második számú inverterünket. Itt ugye be kell állítsuk az időt, és ugyanezeket a beállításokat, amit már ennek megadtam technikailag. Csak ő szolga lesz, az lesz a különbség, mert ugye ő mester,
ő szolga. Én határozom meg, hogy ki mi lesz pontosan. Amíg elindult már a beállításokat, én egy kicsit babráltam, szóval tehát az idejűt itt beállítottam, meg az akut is ugyanarra a szintre, mint a másiknál. Elvileg egyébként úgyis a mester fogja megmondani a szolgának, hogy mit kell csinálni, de mivel a könyvben semmilyen leírás nincs ezzel kapcsolatban, hogy pontosan hogyan is kell elinteni ezeket a dolgokat, inkább így végigmegyek ezeken a pontokon, és így biztos, hogy nem volna szabad, hogy gond legyen. Advanced Functionbe megyünk, és akkor itt is azt mondjuk neki, A-fázisra dolgozunk, és itten slave, tehát ugye ő szolga lesz, és parallel módot ugye be kell neki tenni, leokézom gyakorlatilag, és akkor itt is F13-mal kéne, hogy válaszoljon, és azzal is válaszol. A könyvében még van egy kis kiegészítés, hogy 1 percig sipog, és utána indul újra. Hát nem várom meg ezt az 1 percet, elég hangosan sipog, kikapcsolom. Bekapcsolom a mestert, bekapcsolom a szolgát, és akkor megvárjuk, hogy ezek is szépen csendbe elinduljanak. Egyik már ad képet, a másik még nem, illetve már mind a kettő. Ilyen érdekesen indulnak, és ott is van a felirat. Reméljük, hogy oda bír fókuszálni a kamera. M01, azaz mester. Ő meg a S01, ő meg a szolga, azaz a szláve akar lenni, és akkor innen egy ilyen bő 3 perc, és már működik is a rendszer. Nem kapcsolt be egyik inverter sem, éppen ezért fellapoztam a könyvet, és hát azt látom, hogy a Modbus-t én nem piszkáltam. És azt írja a Modbus-nál, hogy the Modbus address of each inverter should be different. Tehát, hogy igazából most 0,1-es mind a kettő, hát ez egy hiba ebbe az esetbe. Szóval ezt át kéne állítani akkor. Azt mondjuk, hogy Advanced Function, és akkor 0,1, akkor te legyél a 0,2-es akkor. Szerintem elindultak. 233 volt, jó. 233 volt. Ugye a biztosítékaink még le vannak kapcsolva, biztonsági szempontból nem kapcsoltam fel őket, de most már akkor ugye mehetnek, mivel hogy most már szinkronban vannak biztosan. És ott is van szépen a 230 voltunk. Tehát a Modbust ne felejtsük el beállítani, különben nem fog működni, és minden inverternek külön címe kell legyen. Másnap reggelt írunk, konkrétan látható, hogy most van hálózatunk, van napelem, az akunk az meg teljesen tele van. Alapvetően így fogyasztunk az akuból 0, teljes mértékig. Apropó, igazatok volt az előző tesztnél. Konkrétan, ha itt balra tér ki a fogyasztás, jobbra meg a töltés, akkor itt is úgy legyen, és úgy is lesz most már. Hát csak fel kell cserélni a két vezetéket. Na de most a hálózatból vételezett teljesítmény nekünk itt a lényeg. Konkrétan láthatjuk, hogy 228 volt, 1 amper, tehát ez 228 volt amper, ez ugye a látszólagos. Ebből a hatásos egyébként ilyen 50 watt körül alakul. Hát 70 és 20 watt között akkor maradjuk ennyibe, mert úgy látom, hogy nem stabilan vesz. Tehát semmi fogyasztó nincs per pillanat ide kötve erre a dologra. Akkor nézzük meg azt, hogy mi történik, ha este lesz. Tehát lekapcsolom a napelem oldalakat mind a két helyen. És jelen pillanatban tehát ugye este van hálózat, napelem nincs. Így vagyunk gyakorlatilag 120 watton. Ugyanúgy 1 amper egyébként a bemenő. Akku nem fogyik egyáltalán. És akkor nézzük meg, hogy mi történik, hogyha nincs napelem, és nincs hálózat se. Tehát lekapcsolom a hálózatot. Abban az esetben ott tartunk, hogy ez 2 amper. Hát lehet, hogy egy fél mutatóval alatta van, tehát 1,9, de kerekítsünk 2-re. Tehát egy ilyen 100 watt forma a 2 készüléknek az önfogyasztása, amikor csak akku áll rendelkezésre.
Első körben egyébként egy nagy fogyasztót szeretnék elindítani, konkrétan egy 32 amperes autótöltés, tehát körülbelül 6,9 kW lesz az, amit az autó felbír venni, de 32 amper a névleges beállítás a töltőn, és ugye hát nem véletlen hagytam itt ezt a csomópontot, hogy hozzáférjek egyébként a nagy áramokhoz is, és ugye a műszereket ne tüzeljem el feleslegesen, plusz egyébként megmaradtak a konnektorok is, tehát még plusz fogyasztókat is tudunk közbe elindítani. De első körben lássuk, hogy hogyan viselkedik egy masszív, körülbelül 32 amperes terhelés mellett a két inverter. Megnézhetünk hőmérsékletet is, ugye most napelem is rendelkezésre áll, akku is rendelkezésre áll. A masszív kábelemnek a vége az itt végződik, ugye egy ipari csatlakozóba természetesen, és akkor megkísérjeljük ezt beállítani 32 amperre. Hát ha látszik, ott van. 231 voltot mér nekünk most itt a töltő, nem hogy a papírral majd letakarjuk természetesen, és akkor rendelkezésre áll ez a kis autócska, ami fel is tudja venni nekünk ezt a teljesítményt, és fér is bele bőséggel, mert kevesebb, mint félig van. Ahogy látom, elindult egyébként, szóval tessük csak meg, hogy mennyi a valós, amit felvesz. 29 amper az, amiben megyen egyébként, 6,7 kW, 6,9-re emlékeztem valami oknál fogva. Na, lényegtelen, 32 ugye névleges, ez a maximum, amit kiadna neki a töltő. És 229 volton járunk, tehát a kábelezésünk az nagyon jó, maradjunk annyiba, nincs feszültségesés egyáltalán. Érdekesség még, hogy pont itt vannak ezek a fátyolok, ahol a nap van, de legalább meg tudjuk nézni a munkapontokat, hogy működik egyik inverter, másik inverter. Arra természetesen nincs semmi felhő, mert arra nem süt a nap, illetve hogy nem ott jár még a nap. Na és akkor nézzük a mester inverterünket. Azt állítja, hogy körülbelül 4 kW az, ami bejött, amíg ide nem jöttem. A másik oldalon 2 kW az, amíg ide nem jöttem. Szerintem most jött ránk az a felleg úgy igazán. Tehát most papálunk egy kicsit akuból is, de majd menet közben majd visszatöltjük. Már ahogy süt ki a nap, egyébként egyből emelkedik minden. Nézzük meg, hogy emelkednek a munkapontok. Nagyon szép egyébként. Tehát maximum feszültség mellett maximum áramot vesz ki. Nem jojózik semmi, egyébként nagyon szépen megyen. Most jelen pillanatban akut is töltünk mindamellett, hogy ellátjuk a fogyasztónkat. Tehát ott van 3,5 kW a mesterből. És szintén 3,5 kW a szolgából. Így ha belemegyünk, azt is látjuk, hogy így hogy állunk. 233 voltnak. Mondják, 230 az a valóságban. Ugye tudjuk, hogy nem mérőműszerek ezek az inverterek, tehát ugye nagyon pici eredménynél azért nem a valóságot mutatják, attól függetlenül láthatjuk, hogy ez a stabil 230 van, tehát ő nem hazudik, és ő se hazudik gyakorlatilag. Na, hát így hadd menjen szépen csendbe, és mit vettünk észre legelsőnek? Az, hogy csend van. Tehát konkrétan kimegyen egy inverternek több, mint a névleges teljesítménye, hát most ketten adják ugye össze, de csend van. És hogy kimondtam, rá is száfolt azonnal, hogy azért van benne ventilátor. Nem ez szólalt meg egyébként. És ugye ide fölfele fújja kifele a meleget alapvetően. Na most ugye az előbb teljesen csend volt, most megy a ventilátor, de ez még mindig nem mondható hangosnak. Ennél sokkal hangosabb inverterekkel is találkoztam már egyébként. Gyönyörű szépen működnek az inverterek, alapvetően a mester adott már nekünk 4,7 kWh-t. Egyébként 3,6 a termelés, 3,54 a kimenő. Másik oldalt 3,7 a termelés, 3,5 a kimenő. Ő is 4,7-et adott, tehát nagyon szépen megosszák itt a dolgokat. A múltkori videóban, amikor egyedül volt az inverter, akkor szimuláltam ilyen háztartási dolgokat. Na most akkor szimuláljunk már most is egyet, mert ez egy érdekes dolog. Tegyünk rá egy ilyen 500 wattnyi fogyasztót, ami ugye mondjuk kitesz egy tévét, egy számítógépet, egy routert, egy ilyen apróságokat, ami a háztartásban van. 500 watt szerintem sok egyébként úgy alapjáraton egy háztartásnak, de tételezzük fel, hogy ez van. Attól függetlenül, és akkor még menjen mellette mondjuk egy boiler. Tehát elindítom az olajradiátoromat.
hát nem 2,4 kW, mert az mégiscsak túlzás. Legyen most első körbe csak egy ilyen 1,5 kW, tehát így járunk 4,6 kW-nál egyiken, 4,6 kW-nál másikon. Tehát akkor már megy a boilerünk is, megy a háztartás, közben telik az autó is, és akkor meg azt mondjuk, hogy hát főzzünk majd kávét, vagy egy teját, vagy valami, elindítjuk szépen még a kis vízmelegítőnket. És akkor most vagyunk ott, hogy 5,6 kW, és itt is, hát valamivel alatta. Tehát még mindig van tartalékunk a rendszerbe. Tehát még mindig indíthatnánk valami 1 kW-os fogyasztót körülbelül. És bőséggel beleférünk. Azért ez tetszett kis rendszer. És egy fázison szerintem ennél többet az ember már nem is akarhat fogyasztani. Tehát ha normálisan gondolkozik, többet összekötni egy fázisra én szerintem felesleges, ha csak nem ipari mi volta van a dolognak, mert akkor ott teljesen más kategória, de ott meg mondjuk 3 fázisra vannak behozva már a gépek, az is igaz. Egy ügyes kis hibiszkusz tea. Menet közben mondom, ránézek már egyet hőkamerával is, hogy mi az ábra. 44 fok körül alakul itt a készülék eleje. Bal oldalt ugye ott van a légcsatorna, ahol ugye el van helyezve maga a hűtőborda, itt legalább pedig ugye a ventilátor. Érdekes módon nagyon szépen látszik egyébként, hogy fújja ott fölfele a levegőt. Mint egy kémény, úgy tolja a dolgokat, de teljesen okék vagyunk egyébként. Hát fent egy kicsit, mintha megrekedne a levegő, mert ott azért elég jó kis 45 fok. Megyünk le a készülék aljára, ugye egyre hidegebb technikailag. Itt úgy szintén ugyanaz a szitu, kábelekkel nincsen gond, ahogy látom, tehát ez teljesen oké. Tehát sem napelem oldalon nincsen gond, sem sehol gyakorlatilag. 35 fok az nem mondható soknak egyáltalán. Ott van ugye a DC oldali biztosítékom, ő a 34 fokos, 35 fokos ugye az a akkuhoz menő kábelem. Itt ahol már ketté oszlódik, ott már még annyi sincs. Hát határeset minden. Hát egyáltalán nem veszedelmes egyébként, mert 45 fok, hát na, meleg-meleg, de azért nem olyan meleg az, hogy probléma legyen belőle. Úgy nézünk ki, hogy tartjuk szépen a 3,5 kW-os fogyasztást. Termelésünk csak 1,6, tehát 2-t most veszünk az akuból. A másikon ugyanúgy 3,5, 2-t veszünk az akuból. 1,5, hát majdnem 1,6 a termelés. Na, nagyon szépen működünk egyébként, a statisztikák itt szépen nőnek, tud 13,1 kWh. Nézzük csak a másiknál, 13,8 kWh. Kimenő irányba 13,1, ami itt kiment. Itt meg 13. Hát na, az jó, akkor itt 26 kWh-t eltoltunk egy pár óra alatt mondhatni. Na de nézzük meg, hogy mi volt az, amit az autó megevett. Hát a termelés nem véletlen esetben. Szép vastag fellegek jöttek fölénk. Körbe-körbe most már. Na de, lássuk akkor, hogy hanyadán állunk. Letakartam itt egy papírral ezt a dolgot, ne süsse szét a nap. Kérlek szépen. Nagyon remélem, hogy látszik. 25,4 kWh az, ami bement az autóba. 3 óra és 48 perc alatt. 29 amper továbbra is a felvett teljesítmény. Én szerintem ki lehet húzni, ugyanis alapvetően már fel vagyunk telve. Mivel hogy párhuzamba van kötve a 2 inverter, most jelen esetben ez olyan, mintha egy darab nagy inverterünk állna rendelkezésre, viszont itt a valóságban 2 inverterünk van, méghozzá ő a mester, ő pedig a szolga. Szóval nézzük meg, hogy mi történik abban az esetben, ha én azt mondom, hogy én lekapcsolom a szolgát, mondjuk ilyen spórolás tekintetben, hogy minek fogyasszon feleslegesen a második inverter is, ha egyszer kibírja szolgálni a fogyasztóinkat egy darab inverter is. Tehát nézzük, én most ezt le fogom szépen kapcsolni.
És akkor megnézzük, hogy valami reakció van-e itten. Egyenlőre on mind a kettő. Van reakció. Elment a 2.30, és offra váltott mind a kettő. Hát ez konkrétan azt engedi következtetni, hogy nem megy egyik a másik nélkül, hogyha párhuzamba van kötve. Parallel System Stop. Igen. Hát az a nagy helyzet, hogy ez van, viszont most akkor visszaindítom, hogy hadd nézzem, hogy akkor itt valami történik-e, hogy mit művelnek ebbe az esetben, hogy mégiscsak visszaindult a szolga. Igen, onra váltott a szolgánk, tehát a slave, és onra váltott a master is, szóval most akkor egy szabványos indítást fognak csinálni, és újra visszajön a 2.30. Tehát nem lehet lekapcsolni egyiktől a másikat. Ha már rendelkezésre áll a 2 inverter a falon, és be is van üzemelve, akkor csináljunk már egy ilyen akku oldali kiterhelést úgy rendesen, tehát napelem oldalak lekapcsolva mind a 2 inverteren, és csak akkuból járassuk meg itt a dolgot. Elvégre azért tettem 300 amperes mérőt az akku oldalra, és ugye azért osztottam el 3 irányba a kimenő fázist, hogy ne terheljük túl a kis ampermérőket. Úgyhogy akkor nézzük, hogy mi fán terem, ha én elindítok egy ilyen L2-n. Hát nem sokat gyakorlatilag, olyan 3 kW forma lesz ez kb. Sacra. Ott van az. Oké, hát ez smafu. Akkor indítsunk még hozzá egy kicsit. Jó, most már az egyes fázison is van egy kis terhelésünk. Most járunk 2,8-nál. Aha, a kerámia az nem kér olyan sokat. Itt is 2,7, 8. Nagyon szépen elosszák egyébként a teljesítményt. Akkor csináljunk egy kis olajradiátort is. Most már mind a 3 mérőke mutat valamit. És akkor csak most járunk 4 kW-nál konkrétan. Hát ez smafu. Hát mi az a 8 kW? Hát erre a kompresszort ráhúzom, még az semmi. Ja, bocsánat, hát. Ó, hát na, így már valami. Oké. Na most nézzük meg, akkor hol járunk. Tehát egy ilyen körülbelül 5 kW-ot karcolgatunk inverterenként. Egy hajszállal vagyunk alatta egyébként. És még simán rá tudom húzni a kompresszoromat is, aki az L1-en lesz. Így, pont ő kapja a legnagyobb üzét. Na nem baj, be kell járatni ezeket a kis ampermérőket. Á, van itt kakaó, gyerekek, nincs gond. Még csak ki sem ment tiltásba az ampermérő. Nézzük csak. Indításkor mekkorát ránt. Á, épp hogy a 300 amper, 48 voltó. Hát most mi az? Ez semmi, technikailag. Minden további nélkül bírja a rendszer. És nincs is túlhajtva. 5,7, hát mi az? 5,8. Hát nem témakör neki egyáltalán gyakorlatilag. A oldalról 120 amper körül vagyunk egyiken. Ugyanannyi a másikon. Hát hibátlan. Nagyon jól működik ez a rendszer. Kegyetlen. Nem zavarodik össze. Pusztán akkuból is. Hát megfelelő akkuval természetesen, mert ide nem elég az 5 kWh akku, meg a 10 kWh akku, ide azért több kell mindenféleképpen. Névleges kétszerese minimum. Csak azért állítom meg, hogy ne zajongjon már ennyire nagyon. Alapvetően simán bírná a rendszer, minden probléma nélkül. Jelen állás szerint 53,8 voltos és 91%-os az akku. Nagyon remélem, hogy látszik, ott ugye fent mutatja a dolgot, látszik, hogy nincs kommunikáció. Nézzük a szolgát. A szolgán 54 voltot mond egyébként, és 91%-os per pillanat. Most akkor csináljuk azt, hogy ott van a kábelem, szépen ügyesen.
Itt van a másik vége, és mondjuk neki azt, hogy akkor beszélgessetek. Ugye még nem fognak beszélgetni, amiért összeraktam. Viszont bemegyünk a beállításokba. Battery Setup, Batset 1, Mode, Lithium, és elmentjük. Innentől kezdve látjuk a valós feszültséget, ami 54 volt, 100 amperrel merülhet, és töltődhet is egyben, 55,5 voltra kell neki feltöltődni, SOC 100%, State of Health 100%, tehát tele van maga az akku. Nézzük akkor, hogy a szolga ebből mit lát. Ő is 100%-ot mutat innentől kezdve. BMS oldalon nem mutat semmit, viszont maga a százalék az kijavult. Többször kérdés volt már egyébként, hogy szigetüzem vagy betápláló. Pár évvel ezelőtt erre a válasz nagyon egyszerű volt, egyértelmű, hogy a betáplálót kellett választani, méghozzá a szaldó miatt. A szaldó ugye azt jelentette, hogy betáplálunk x ezer kilowattot, és ezt egész télen el tudjuk használni. Vagy egész télen elhasználunk x ezer kilowattot, és majd nyáron majd visszadolgozzuk, és 0 forint lesz a villanyszámlánk mindig. A szigetüzem akkoriban azoknak volt nyerő, akik szünetmentesek akartak lenni. De mivel eltelt egy pár év, megváltoztak a szabályok. Azaz, ha most telepít valaki rendszert, akkor már csak bruttó rendszerbe tud szerződést kötni az áramszolgáltatóval, aminek az a nagyon nagy hátránya, hogy nagyon pici forintért tudjuk eladni kilowattóráját a villanynak, és ugyanannyiért vesszük, mint akinek nincs napelemes rendszere. Hát ez azért én számításom szerint legalább 5-ször annyit kell termelni, mint a fogyasztásunk, ahhoz, hogy 0 forintra tudjunk kijönni. Innentől kezdve valahogy nagyon elvesztette a varázsát a betáplálós rendszer, még akkor is, hogyha ez az országnak jót tesz. Itt már sokkal rentábilisabb egyébként egy szigetüzem kiépítése, még akkor is, hogyha nekünk előre kell egy kicsit befektetni az akuba. De ez mindenkinek saját preferenciája egyébként, hogy ő szeretne előre befektetni, vagy nem, mert ezt mindenkinek saját magának kell eldönteni. Esetünkben most itt látunk magunk előtt 2 invertert, ugye ezek párhuzamosan vannak kötve, de ugyanúgy néz ki, mintha egy 12 kW-os inverter lenne előttünk. Egy fázison akár 50 amperrel is tudunk fogyasztani, megfelelő napsütés és megfelelő akkukapacitás mellett. Itt még előnyünk még az is, hogy 4 darab MPPT áll rendelkezésünkre, azaz 4 darab napelemstringet is rá tudunk tenni, ezáltal javítva a teljesítményt, hogy egész álló nap állandó teljesítményt tudjon kijönni a rendszerből, tehát akár 4 irányba is nézhetnek azok a napelemek. Egy egyszerűbb háztartás esetén a 6 kW-os inverter egyébként megfelelő. Erre mutattam az előző videóban egy példát is, hogy egy ilyen példaterhelést hoztam össze. Amennyiben hozzátársul egy villanyautó is, akkor már a 6 kW azért az kevésnek bizonyulhat, főleg, hogyha mindenki egyszerre akar mindent csinálni. Hát ebben az esetben már a 12 kW azért nem is túlzó, ugyanis akár 7 kW-tal is tölthetünk autót, és mellette még bőséggel marad a háztartásnak is. Nagyon fontos egyébként, hogy ne keverjük össze a betáplálós rendszert a szigetüzemmel, főleg nem a szaldóval, ugyanis régen a szaldóval ugye mindenki tudott fűteni, ugye akkor használta a villanyt, amikor nem szégyelte, hát itt esetünkben gyakorlatilag akkor tudunk többet használni, amikor az a villany terem, és ameddig az akuban van. A próba során hibátlan működött a 2 inverter, nagyon egyszerű egyébként összekötni, ennek ellenére én javaslom, hogy ha nem értünk hozzá, akkor bízzuk a szakemberre, és nem csak azért bízzuk szakemberre, mert hogy mi nem tudnánk bekötni, hanem ő szabványosan is be tudja kötni, hogy később sem legyen vele probléma. A leírásba be fogok tenni egy elérhetőséget, ahol fel tudjátok venni a kapcsolatot a Bestomod Kft-vel. Ő a telepítésben is tud nektek segíteni, hogy az úgy legyen elkészítve, hogy az mindig hibátlan működjön. Ha tetszett a videó, nyugodtan dobhatsz egy lájkot, és nézz vissza később is, ugyanis jövök a 3 fázissal. A következő videóig is. Na csá!